Jól van, srácok, szóval mindenkinek van egy ilyen érdekes barátsága, barátnője, barátja, teljesen mindegy, akivel jóba van. És pókot szoktatok kapni, vagy nem, az már ti dolgotok, hogy megtörtént-e veletek ilyen. Mondom a következőt. Játszottam interneten a Scrabble nevű alkalmazással, és az volt a nevem, hogy Buta Lili. És egyszer elkezdtük chaten beszélni, hogy amúgy miért ez a neved, hogy miért ennek nevezted be magad. Majd aztán az egyik lány abba a csoportban mondta, hogy te nagyon buta vagy, direkt így beszélek, és nagyon a neved is buta, meg a rajzon is nagyon csúnya, meg ilyeneket mondott. És akkor én beírtam a chatbe, hogy sziasztok, én megyek. És ez a random idegen, aki kérdezte, hogy miért ez a nevem, azt mondta, hogy szia Lili, a világ legkedvesebb és legszebb lánya. És én kiégtem, mert ez egy tök random idegen mondta nekem. Írjatok kommentbe, ha volt ilyen. Ja, és valamilyen filmből volt valami a neve, fogalmam sincs mi. De szerintem lány volt, mert ők szoktak ilyeneket mondani. Lány volt. És aki elkezd most bombázni a kommentekbe, tudom, hogy lány volt. Én tudom, hogy lány volt. Látszott rajta. Vagy lehet fiú. De nem vagyok benne biztos. Szóval léci, ha látod ezt a videót, nem tudom ki vagy, de írd meg kommentbe, hogy te vagy az, és ne kezdjen a tök random ember ide írogatni, hogy én vagyok. Ha tényleg meglátja az igazi, írja le a kommentbe, hogy mi volt akkor a neve. És én azt be fogom szívezni. De nem hinném, hogy meg fogod látni. De nagyon köszönöm még mostanáig is. Na, sziasztok!